Good morning. Jó reggelt! I apologize if the video made you cry. Elnézést kérek azért, hogyha megríkhatott a videó. I know it did make us cry. Hát mi megsirattuk azt, amit láttunk. And we've already seen it. Habár mivel láttuk egyébként ezt előtte. This has really been an incredible week. De nagyszerű hét áll mögöttünk. God has shown up in some amazing ways. Isten elképesztő módon megmutatta magát. And that song that was in the video is just incredibly applicable to what we're talking about today. És az a dal, amit a videó háttérzenéjeként hallhattatok, az nagyon illik a mai üzenethez. Because the chorus says, He still does miracles. Mert a refrén azt mondja abban a dalban, hogy Isten még mindig végez csodákat. And as I think back on what happened at the camp, I realized that God was doing miracles all along the way. És hogy visszatekintek a táborra, akkor azt kell, hogy mondjam, hogy láttam azt, hogy Isten az egész tábor ideje alatt igenis csodákat vitt véghez. And hopefully you've been able to hear some of those, and I'm going to talk about some of them today. És remélem, hogy talán ti is hallottatok ezekről, de néhányat meg fogok ma is említeni. But it's been wonderful to see God coming in power and allowing us, at least in part, to see the work that He's doing in Hungary. Nagyszerű volt látni azt, hogy Isten az ő erejével jött, és rajtunk keresztül végezte a munkáját, és láttunk egy pici szeletét Isten munkájának, amit Magyarországon végez. And so today we're going to study a passage of Scripture that relates to this. Ma a Szentírásnak egy olyan részét fogjuk tanulmányozni, ami kapcsolódik szorosan ehhez. And it's been a really significant passage for me as I've studied God's power and His sovereignty and His love. És miközben Isten erejét, mindenhatóságát, szeretetét tanulmányoztam, eközben ez egy nagyon fontos igerész volt. And last week we talked about the love of God, and today we're going to be talking about the power of God. Múlt héten Isten szeretetéről beszéltünk, ezen a héten pedig Istennek az erejéről fogunk. Today we're going to be in the book of Acts, chapter 9. Az apostolok cselekedeteinek a 9. fejezetét olvassuk. And we're going to be reading verses 31 through 42. A 31-estől 42-esig. I'll read them in English and then Zoli will translate. Először angolul, aztán magyarul. So the church throughout all Judea and Galilee and Samaria had peace and was being built up. And walking in the fear of the Lord and in the comfort of the Holy Spirit, it multiplied. Now as Peter went here and there among them all, he came down also to the saints who lived at Lydda. There he found a man named Aeneas, bedridden for 8 years, who was paralyzed. And Peter said to him, Aeneas, Jesus Christ heals you. Rise and make your bed. And immediately he rose. And all the residents of Lydda and Sharon saw him, and they turned to the Lord. Now there was in Joppa a disciple named Tabitha, which translated means Dorcas. She was full of good works and acts of charity. In those days she became ill and died. And when they had washed her, they laid her in an upper room. Since Lydda was near Joppa, the disciples, hearing that Peter was there, sent 2 men to him, urging him, Please, come to us without delay. So Peter rose and went with him, and when he arrived, they took him to the upper room. All the widows stood beside him, weeping, and showing tunics and other garments that Dorcas made while she was with them. But Peter put them all outside, and knelt down and prayed. And turning to the body, he said, Tabitha, arise. And she opened her eyes, and when she saw Peter, she sat up, and he gave her his hand and raised her up. Then calling the saints and widows, he presented her alive, and it became known throughout all Joppa, and many believed in the Lord. Az egyháznak tehát egész Júdeában, Galileában és Samáriában békessége volt, eközben épült, az Úr félelmében járt, és a Szentlélek segítségével számban is gyarapodott. Amikor Péter valamennyi gyülekezetet végigjárta, eljutott a Liddában lakó szentekhez is. Talált ott egy Éneász nevű embert, aki 8 éve feküdt az ágyban bénultan. Péter így szólt hozzá, Éneász, meggyógyít téged Jézus Krisztus, kelj fel, és magad vesd be az ágyadat. És azonnal felkelt. Lidda és Sáron lakói mind látták őt, és megtértek az Úrhoz. Joppéban volt egy nőtanítvány, név szerint Tábita, ami azt jelenti Dorkász, vagyis zerge. Ez a nő sok jót tett, és bőven osztott alamizsnát. Éppen azokban a napokban megbetegedett, és meghalt. Miután megmosták, kiterítették a felső szobában.
Mivel Lidda közel volt Joppéhoz, a tanítványok, akik meghallották, hogy Péter ott van, elküldtek hozzá 2 férfit, és kérték, késedelem nélkül jöjj át hozzánk. Péter felkelt és velük ment. Amikor odaért, felvezették a felső szobába, az özvegyasszonyok pedig mind elébe álltak, sírtak, és mutogatták azokat az ingeket és ruhákat, amelyeket Dorkász készített, amíg velük volt. Péter ekkor kiküldött mindenkit, letérdelt és imádkozott, azután a holttest felé fordulva ezt mondta, Tábita, kelj fel! Ő kinyitotta a szemét, és amikor meglátta Pétert, felült. Péter oda nyújtotta neki a kezét, és talpra állította. Majd behívta a szenteket és az özvegyeket, és megmutatta nekik, hogy él. Elterjedt ennek a híre egész Joppéban, és sokan hittek az Úrban. The book of Acts was written by Luke. Az apostolok cselekedeteit Lukács írta. And Luke was a doctor who traveled the ancient world with the apostle Paul. Lukács egy orvos volt, aki az ókori világban utazgatott Pállal. If you continue to read the book of Acts, you'll actually notice places where the pronoun changes from they to we. Hogyha tovább olvassátok az apostolok cselekedeteit, akkor láthatjátok, hogy az ők személyes névmás, az átváltozik arra, hogy mi. Because that's where Luke showed up and joined Paul. Azért, mert azon a ponton csatlakozott Lukács Pál apostolhoz. And the book of Acts is considered the second volume to the Gospel of Luke. Az apostolok cselekedeteire úgy tekintenek, mint ami a Lukács evangéliumának második fejezete. The same recipient, Theophilus, is mentioned. Ugyanaz az ember kapta Theophilus, szinte megemlíti mind a kettő. And Luke tells why he is writing these books. Lukács elmeséli, hogy ő miért írja ezeket a könyveket. To talk about what Jesus did and what he taught. Azért írta, hogy elmondja, hogy Jézus miket tett, miket tanított. And the first 8.5 chapters in the book of Acts talk about the early church. Az apostolok cselekedetei első 8,5 fejezete az a korai egyházról szól. Up to this point. Eddig a pontig. Where Jesus ascended into heaven. Jézus felment a mennybe. And the Holy Spirit came on the disciples at Pentecost. A Szentlélek leszállt a tanítványokra pünköstkor. And there were sermons that were preached and people came to know the Lord. Prédikációkat tartottak, emberek megtértek az Úrhoz. And there were even a few miracles. És történtek csodák is. And through all this the church was growing. És mindeközben a gyülekezet növekedett. And that brings us to today's passage. El is érkezünk a mai igerészhez. See, this is a very unique passage for a number of reasons. Több oknál fogva is ez egy különleges fejezet, különleges szakasz. And hopefully we'll get to talk about most of them. És remélem, hogy legtöbbet el is tudom nektek mondani. But first of all, we see that there are 2 miracles here. Először is látjuk azt, hogy 2 csodát olvashatunk. And it really is one story. Igazából az egy történet. And the reason that is because these are pointing to something. Mind a 2 eset, ez valamire mutat. First of all, it's pointing to the power of the church. Először is az egyháznak, vagy a gyülekezetnek az erejére mutat. I don't know about you, but when I read stories about miracles, they don't hit me the way that I think they should. Nem tudom, hogy ti hogy vagytok ezzel, de amikor én olvasok csodákról, akkor úgy gondolom, hogy annyira nem érintenek meg, annyira nem hatnak meg, mint ahogy kellene, hogy megérintsenek engem. Because we read the Gospels and Jesus performs miracles all the time. Hogy olvassuk az evangéliumokat, akkor Jézus állandóan csodákat tett. And then we get to the book of Acts and his disciples are also performing miracles. Aztán elérkezünk az apostolok cselekedeteihez, ahol pedig Jézusnak a tanítványai végeznek csodákat. But even that's extraordinary. De azok is elképesztőek. Because Jesus told his disciples in John 14 that they would do the works like him. Jézus azt mondta a tanítványainak a János 14-ben, hogy ők ugyanazokat a tetteket meg fogják tenni, mint Jézus. In fact, in verse 12 he says, greater works than these will you do. A 12. versben azt mondja a Biblia, és Jézus, hogy ennél nagyobb dolgokat is fogtok tenni. The reason I think this should impact us more is when we begin to hear of miracles around us, they stir something in us. Azt gondolom, hogy azért kellene, hogy jobban hallgassunk, vagy jobban figyeljünk ezekre a csodákra, vagy a körülöttünk történő csodákra, mert ezek valamit, hogy felkavarnak az emberben. I almost feel like I'm just kind of used to it in the Bible. Úgy érzem magamat, mintha hozzászoktam volna a Bibliában a csodákhoz.
But something I hope we remember is that just because the Bible talks about a lot of miracles didn't mean that people experienced them every day like this. Remélem, hogy úgy értitek azt, hogy a Biblia beszél a csodákról, az azért nem azt jelenti, hogy minden nap tapasztalták ezeket az emberek. It wasn't like somebody was being raised from the dead every day. Tehát egyáltalán nem az történt, hogy minden nap feltámadt valaki a halálból. And so if we can kind of put ourselves into the story and realize that this is an amazing occurrence, I hope it can impact us. Ha bele tudjuk magunkat helyezni a történetbe, és úgy felismerjük, hogy ez egy fantasztikus esemény, ami történt, akkor remélem, hogy minket is így jobban meghat. Think about it. This man, Aeneas, had been paralyzed for 8 years. Ha belegondoltok, ez az Éneász nevű ember, ez 8 éven át meg volt bénulva. He had been begging in the town for people to take care of him. Valószínűleg ott a városban koldult, és kért az embereket, hogy segítsenek neki. Lydda was a pretty important city in this day. Azokban a napokban Lydda az egy nagyon fontos város volt. If I had a map, I would show you that it's located right at the intersection of two major highways. Hogyha lenne térképen, akkor megmutatnám nektek, hogy két fő útvonalnak a kereszteződésében feküdt. Anyone coming through the Mediterranean Sea to head towards Jerusalem would have had to go through Lydda. Aki a földközi tenger felől jött, a földközi tenger medencéjéből jött, Jeruzsálem felé, az valószínűleg Lyddán keresztül ment. And anyone from the south, like in Egypt, who would be going north to Syria or even to Rome on land, would have gone through Lydda. És mindenki, aki délről, például Egyiptomból ment mondjuk Szíriába, vagy akár tehát a szárazföldön Róma felé, Lyddán keresztül kellett, hogy menjen. So thousands and thousands of people would have gone through Lydda during this 8-year period. Ez alatt a 8 év alatt emberek ezrei valószínűleg kellett, hogy átmenjenek Lyddán. Which means a lot of people in the known world would have known Aeneas. Ez tehát azt jelenti, hogy ott az akkor ismert világban sok ember ismerhette Éneászt. People would have stopped in Lydda and would have been knowing who was around in the city. Hogyha az emberek megálltak Lyddában, akkor körbenéztek, és akkor látták, hogy kik élnek azon a helyen. Which is why, when it says in verse 35 that all of the residents of Lydda and Sharon saw him and turned to the Lord, amikor ezt mondja a 35-ös vers, hogy Lydda és Sáron lakói mind látták őt, és megtértek az Úrhoz. it makes sense. Ennek akkor így van értelme. Because they would have known this man as paralyzed. Azért, mert úgy ismerték ezt az embert, mint aki béna. For 8 years. 8 éven át feküdt. Now Sharon is this really large plain region around the area of Lydda. Sáron, ez egy alföld, ami Lydda körül fekszik. So the word would have spread outside of Lydda. Úgyhogy valószínűleg ennek a híre elterjedt Lyddán kívül. And again, think about it. It's amazing that this man was healed. És ha belegondoltok, akkor elképesztő, hogy ez az ember meggyógyult. But something interesting about this is what happens, how this relates to something that Jesus did. De hogy kapcsolódik ez ahhoz, amiket Jézus tett? In Luke 5, there was a man who was paralyzed that his 4 friends lowered him through the roof into where Jesus was teaching. A Lukács 5-ben van egy olyan történet, amikor egy béna embert 4 barátja a tetőn keresztül leengednek Jézushoz, aki éppen tanít. And after declaring his sins forgiven, which would have upset the religious leaders around him, és miután Jézus azt mondta, hogy a bűnei meg vannak bocsátva, ez egyébként így felbosszantotta a korabeli vallási vezetőket. he says to the man, "Rise, pick up your bed and walk." Jézus azt mondja ennek az embernek, hogy kelj fel, vedd az ágyadat és járj. And here Peter says, Jesus Christ heals you. Itt pedig Péter mondja azt, hogy Jézus Krisztus meggyógyít téged. Rise and make your bed. Kelj fel, és magad vesd be az ágyadat. Which again, the bed would have been a mat, so he was saying, pick up your mat and walk. Az ágy az valószínűleg egy ilyen matrac volt, úgyhogy azt mondja, hogy vedd fel ezt a matracot, és sétálj el vele. I'm sure Peter was remembering that house. És biztos vagyok benne, hogy Péter emlékezett arra a házra ott. And realizing that Jesus said he would do the works that Jesus did. És hogy Jézus azt mondta neki, hogy ő is fogja azokat a tetteket véghez vinni, amiket maga Jézus. So this is happening in Lydda, and there's somebody in Joppa, which is pretty close, that he hears about. Ez tehát Lyddában történik, de van valaki Joppéban, aki hall erről a történetről. It's supposedly about 16-17 kilometers away. Körülbelül olyan 16-17 kilométerre volt ez a két város egymástól. Not that far in that day.
Akkoriban ez nem volt azért olyan messze. People send for Peter and Peter goes. Elküldenek Péterért, Péter jön velük vissza, And there's a chance that Peter actually knew this woman. és esélyes, hogy Péter ismerte ezt a nőt. The passage says that she was very loved. Azt mondja ez a Biblia rész, hogy nagyon szerették ezt az asszonyt. And Joppa was a very important port city in that day. Jobbé akkoriban egy nagyon fontos kikötőváros volt. And again, this reminds us of something that Jesus did in the Gospel of Mark. Erről eszünkbe juthat valami, amit Jézus tett, a Márk evangéliumában lehet olvasni. There's a story where Jesus is called to go and take care of this little girl. Van egy történet ott, amiben az van írva, hogy Jézust hívják, hogy segítsen egy kislánynak. But before he can get to heal her because she was sick, she dies. De mielőtt Jézus odaért volna ehhez a lányhoz, aki beteg volt, a lányka meghal. And when he says, no, I still want to go see her, Jézus azt mondja, hogy de azért én mégiscsak meg akarom látogatni a gyereket. he takes a couple people into the room with him, Jézus bevisz néhány embert magával a szobába, and he says in Aramaic, Talitha, és rise. arámi nyelven mondja azt, hogy Talita, kelj fel. Here, Peter says, Tabitha, rise. Itt azt mondja Péter, hogy Tábita, kelj fel. One letter difference. Egy betű különbség, And Peter was one of the people in the room with Jesus. és Péter volt az egyik, aki ott volt Jézussal a szobában. I'm sure Peter is realizing that he is being used by God to spread the gospel. Biztos vagyok benne, hogy Péter felismerte azt, hogy Isten használja őt, hogy az evangéliumot terjessze. He was doing the works that Jesus did. Ő is végezte, hogy véghez vitte azokat a tetteket, amelyeket Jézus tett. When I realized that these two miracles are taking place in this story, Amikor elgondolok, hogy ez a két csoda hogy történt ebben a történetben, I have to realize, like I said, that they don't happen every day. akkor úgy rá kell jöjjek, hogy ezek nem történnek meg minden nap. But they did happen. De megtörténtek. And they happened after Jesus went to be with his Father. És azután történtek, miután Jézus elment, felköltözött az atyához. Which, like the song, makes me realize miracles still happen. A dalból is eszembe jutott, és ebből a részből is, hogy még mindig történnek csodák. They didn't stop when Jesus ascended. Nem álltak meg, nem maradtak abba ezek a csodák, miután Jézus felment a mennybe. And as I've studied these passages, it's made me want to look for miracles. És ahogy tanulmányoztam ezt a Biblia részt, úgy elkezdtem keresni csodákat. And when I begin to look for them, I see them. És amikor elkezdtem keresni a csodákat, akkor elkezdtem meglátni őket. They're happening around us all the time. Körülöttünk is történnek ugyanis. And again, we experienced many of them this week at camp. És itt ezen az elmúlt héten sokat láttunk belőlük. But one of the other things that's happening here is pretty significant for the church. Van egy másik dolog is, ami nagyon jelentős a gyülekezet életében, ami itt ebben a részben történt. I'm going to read a verse real quick from Acts 1. Az Apcsel 1-ből szeretnék egy verset olvasni. If you remember Acts 1, it's where Jesus is ascending to heaven. Hogyha emlékeztek az Apcsel 1-re, akkor ott van leírva, hogy Jézus felmegy a mennybe. But before that, it says in verse 8, mielőtt felmegy a mennybe, a következő verset lehet olvasni, a 8-at. But you will receive power when the Holy Spirit has come upon you, and you will be my witnesses in Jerusalem and in all Judea and Samaria and to the end of the earth. Ellenben erőt kaptok, amikor eljön hozzátok a Szentlélek, és tanúim lesztek Jeruzsálemben, egész Júdeában és Samáriában, sőt, egészen a föld végső határáig. It's interesting that some of the places that he names here are places that we read about in chapter 9. Nagyon érdekes, hogy ezeket a helységneveket lehet olvasni, egyébként a 9-es fejezetben is. Again, chapter 9, verse 31 says, So the church throughout all Judea and Galilee and Samaria had peace and was being built up. Tehát az Apcsel 9.31-ben ez van, hogy az egyháznak, tehát egész Júdeában, Galileában és Samáriában békessége volt. What's happening in this passage is a transition point for the mission of the church. Ilyen átbillenő pont, vagy egy ilyen átmeneti pontnak vagyunk a szemtanúi a gyülekezet életében. The first 8 chapters
the gospel is being spread among the Jewish world. Az első 8 fejezetben az olvasható, hogy a zsidó világban terjed az evangélium. And Jesus commands them that they will take it to Judea and Samaria before they go to the end of the earth. Jézus azt parancsolja nekik, hogy vigyék el Judába és Samáriába, mielőtt eljut a föld végső határáig. And so this passage is sort of the culmination of the Judea and Samaria regions. De gyakorlatilag ez a vers a csúcsosodás, vagy a tetőpontja a Júda és a samáriai régiói szolgálatnak. Luke was a very skilled writer. Lukács nagyon ügyes író volt, And I believe he was intentionally showing us that this is where it explodes to the rest of the world. és szerintem direkt mutatja be nekünk, hogy itt ez az a pont, ahonnan így kirobban a világ többi részére az evangélium. Because if you know anything about chapter 10, that is where the gospel begins to spread to the Gentile world. Mert hogyha ismeretek a 10. fejezetet, akkor ott kezdődik az, hogy a pogány világra is terjed az evangélium. Which for those of us who are Gentiles is incredibly important. És akik egyébként pogányok vagyunk, azoknak ez nagyon nagy jelentőséggel bír. But the question is, how is it spreading? De kérdés, hogy hogyan terjed. Jesus told his disciples they would be his witnesses. Jézus azt mondta a tanítványainak, hogy a tanúi lesznek. But witnesses aren't just talking about things. De a tanúk, azok nem csak beszélnek dolgokról. The witnesses that Jesus calls us to be are actively doing something. És Jézus olyan tanúknak hív minket, akik aktívan tesznek is valamit. Because in both of these passages it talks about the church growing. Mert mind a kettő igeszakaszban, mind a kettő fejezetben arról beszél, hogy a gyülekezetük, az egyház hogyan növekszik. But it's connected to a miracle. Ez egy csodához kapcsolódik. It's connected to the power of God coming and moving. Isten erejéhez kapcsolódik, ami jön, és így hatással van. It's connected to God doing something in the hearts of people around him. Ahhoz kapcsolódik, hogy Isten az emberek szívében végzi a munkáját. But there's one word in verse 31 that stood out to me. Van mégis egy szó a 31. versben, ami úgy kiugrott. That word is peace. A szó az az, hogy békesség. The word peace comes from the Hebrew word shalom. Az, hogy békesség, az a Shalom héber szóból származik. When I think of peace, I think of no conflict. Amikor én a békére gondolok, a békességre, akkor az jut eszembe, hogy nincs konfliktus. I think of relationships being in a good place. Arra gondolok, hogy a kapcsolatok azok jó helyen vannak, jól vannak. I think of the weather being nice. Arra gondolok, hogy szép az idő, Life being easy. az élet könnyed. But shalom is way different than that. De a békesség, az, hogy shalom, ez nagyon más. The ancient world understood shalom to be something way more significant and deeper. Az ókori világ az sokkal mélyebb értelmet tulajdonított annak, hogy shalom. It impacted every aspect of life. Az életnek minden területére kiterjedt. And it was not just about the idea of there not being any conflict. És nem csupán arról szólt, hogy nincsenek konfliktusok, It was about things being the way they were created to be in the Garden of Eden. hanem arról szólt, hogy úgy működnek a dolgok, ahogyan azt Isten teremtette az Éden kertjében. So when Luke says that the Judean and Samaritan world had peace, Amikor Lukács azt mondja, hogy Júdeában és Samáriában békesség volt, he's not saying that life was easy. akkor nem azt mondja, hogy az élet könnyű volt. In fact, if you know anything about the ancient world, the church was being persecuted. De hogyha ismered valamennyire az ókori világot, akkor lehet tudni, hogy az egyházat azt üldözték. From what we've read, it sounds incredibly difficult. És amit olvastunk, abból az derül ki, hogy ez viszont nagyon nehéz helyzet volt. People were dying. Az emberek meghaltak, Work was hard. nehéz volt a munka, Relationships were strained. a kapcsolatok nagy próbákat álltak ki. They weren't experiencing peace as in a lack of conflict. Nem tapasztaltak olyan fajta békességet, ami azt jelentette volna, hogy konfliktus nincs. But they were beginning to experience shalom. Viszont elkezdték tapasztalni a shalomot. And that's what these two stories are about. És ez a két történet is erről szól. God is coming in power through Peter Isten erővel jelenik meg, és Péteren keresztül jön, and restoring things to the way they were supposed to be. és helyreállít dolgokat olyanokká, amilyenek kell, hogy legyenek. Men weren't supposed to be paralyzed. Az emberek eredetileg nem voltak bénák. People weren't supposed to die. Az embereknek eredetileg nem kellett meghalni.
And though that will be completely true someday when Christ comes back, És egyszer majd ez igaz lesz, amikor Krisztus visszajön. the church is beginning to spread this shalom in power. Az egyház elkezdi terjeszteni ezt a fajta salomot erővel. And I love that the cycle that this creates. És nagyon-nagyon tetszik ennek a hatása. God's people receive his power. Isten népe, Isten emberei elfogadják az erejét, They become his witnesses. Isten tanúivá válnak, Others receive that message. a többiek elfogadják ezt az üzenetet, And then as others receive power, és ahogy a többiek is kapnak erőt, they become his witnesses. ők is tanúk lesznek. Because when God comes in power, he brings shalom. Azért, mert Isten, amikor erővel jön, akkor hozza magával a salomot. And this power is the key to the entire gospel. És ez az erő, ez a kulcsa az egész evangéliumnak. See, we were not given a message as believers and then called to go in our own strength and spread it. Isten nem arra hív minket, hogy egy üzenetet így közvetítsünk, de nem ad hozzá erőt. No, God is the one doing all of the work. Isten az, aki végzi az egész munkát. And when he comes in power, his good news spreads. És amikor Isten erővel jön, akkor az ő jó híre az terjed. And when I realized what happened in Acts 1, Jesus was basically giving us his plan. És amikor megértettem, hogy az apostolok cselekedetei 1-ben mi van, akkor ott az van leírva, hogy Jézus ad egy tervet. Yes, he was commanding us to be his witnesses. Igen, tehát valóban parancsolja azt, hogy legyünk az ő tanúi, But notice the words. de figyeljetek a szavakra. He says, you will be my witnesses. Hogy a tanúim lesztek. It's a promise. Ez egy ígéret. Because he's the one who's going to do it through us. Azért, mert ő az, aki ezt meg fogja élni bennünk. And this takes me back to that peace. És ez újra eszembe juttatja azt a fajta békét. Because I try everything in my power as a people pleaser to make sure everyone experiences peace. Mert én az emberi erőmet maximálisan arra tudom fordítani, és fordítom is, hogy mindenki tapasztaljon békét, But the truth is, no one can. de igazából nem tudjuk ezt elérni. Yeah, I really hate conflict. Tehát én utálom a konfliktusokat. And I love it when all relationships are working well together. Azt szeretem, amikor a kapcsolatok jól működnek. But it's not what God promises. De Isten nem ígéri ezt. And we have to realize that we have to trust him with that. És fontos felismernünk, hogy ezen a területen is bíznunk kell benne. Because the peace he is talking about is the peace that raises people from the dead and heals the sick. Mert az a fajta béke, amiről Isten beszél, az olyan, ami feltámasztja a halottat, és meggyógyítja a beteget. I think this week at camp is a great example of that. Ezen a héten a tábor ez egy nagyon jó példa volt erre. Because anytime you're doing something for 9 hours a day with about 30 other people and 100 kids, it can get exhausting. Mert hogyha valami olyan tevékenységben veszel részt, ami napi 9 órán keresztül tart, 30 munkatársad van, és kb. 100 gyerekkel foglalkoztok, akkor az igenis kimerítő tud lenni. And our margin and emotion can get really small. Ugye a tűrőképességünk, az érzelmeink, azok hogy beszűkülnek, változnak. We can get upset pretty quickly. Ugye hamarabb is felzaklatódik az ember. Relationships might be a little strained. A kapcsolatok is úgy be tudnak feszülni. We're sweaty. Leizzadunk. Yeah, we're tired. Elfáradunk. And the kids are kids. És hát a gyerekek. And they might not listen to us. Úgyhogy lehet, hogy nem hallgatnak ránk. Well, probably won't listen to us. Valószínűleg nem hallgatnak ránk. And we just get really needing Jesus. Úgyhogy az ember eljut egy olyan pontra, hogy úgy nagyon szüksége van Jézusra. And that's when God shows up. És Isten ekkor viszont megmutatja magát. I shared this with the team last night, but God revealed himself to me specifically in a really powerful way on Friday. Tegnap ezt a csapatomnak már elmondtam, de most elmondom újra, hogy Isten egy ilyen nagyon erőteljesen módon mutatta meg nekem magát pénteken. Friday was a day where we were going to be outside for much of the activities. Péntek egy olyan nap volt, amikor az eredeti terveink szerint kint lettünk volna gyerekekkel. And when we woke up that morning, it was pouring down rain. De amikor felkeltünk aznap reggel, zuhogott. Well, we ran from our hotel to the cars and got soaking wet. A hotelszobától kiszaladtunk az autóig, mert az alatt így rongyázott az ember. And we started to drive here. És elkezdtünk ugye idejönni kocsival.
And in both vans, not without knowing the other van was doing this, we started to pray. És mind a kettő ilyen mikrobuszban, akik ültek, 2 mikrobusszal jöttünk, mind a kettőben imádkoztak az emberek. And we were praying for strength, and we were praying for energy, we were praying for the kids. Imádkoztunk erőért, energiáért, a gyerekekért. I found myself asking God, please stop the rain. És azon kaptam magamat, hogy Istent arra kérem, hogy állítsa el az esőt. I had looked at my phone and the weather projected 12 hours of storms. Megnéztem a telefonomon az időjárás előrejelzést, 12 órára előre vihart mondott. And I desired in my heart to say, God, would you please give us a miracle? De úgy vágytam a szívemben arra, hogy Istenem, adj csodát. But I didn't. De nem mondtam ezt. Because I was afraid of what would happen if he didn't answer my prayer. Mert féltem attól, hogy mi van, hogyha Isten nem válaszolja meg ezt az imát. I felt like I needed to protect God. Arra gondoltam, hogy nekem kell Istent megvédeni. Because I didn't trust him. Mert igazából nem bíztam benne. I wanted him to do something great, but I was afraid of how it might impact the team if he didn't. Akartam valami nagyot tenni, de féltem attól, hogy ha Isten nem teszi meg, akkor az hogyan hat a csapatomra. So I held back my prayer. Úgyhogy visszafogtam az imát. Was my prayer specific, asking for him to stop the rain? Az én imádságom az ilyen konkrét volt, hogy állítsa az esőt? Yeah, it was specific. Igen. But it wasn't bold. De nem volt merész. It wasn't trusting. Nem volt bizalommal teli. So we got here and we came in and we started setting up. Úgyhogy megérkeztünk ide a suliba, elkezdtünk bepakolni. And within an hour, by the time most of the kids were showing up, I looked outside. És körülbelül 1 óra múlva, amikor a gyerekek elkezdtek így beszángózni, úgy körülnéztem. And the rain had stopped. És elállt az eső. And the clouds were parting. És a felhők itt széthúzódtak. And the sun was starting to peek through. És a nap elkezdett átsütni rajtuk. And in that moment I felt like Peter. És abban a pillanatban úgy éreztem magam, mint Péter. He was in the Pilate's palace outside listening and watching Jesus be accused. Amikor Pilátusnak a palotája külső udvarában volt, amikor látta, hogy Jézust vádolják. And he was denying his Lord. És Péter megtagadta ott az urát. And Jesus looks out and catches Peter's eyes. Jézus odanéz, és belenéz Péter szemébe. And Peter lost it. Péter ott így összeomlott. And I felt like that in that moment. És én úgy éreztem magamat abban a pillanatban. Because I felt like I had denied my Lord. Mert úgy éreztem, hogy én így megtagadtam az urat. I hadn't trusted him. Nem bíztam benne. And yet in spite of my lack of faith, he showed up. Az én hitbeli gyengeségem, vagy hitem hiánya ellenére Isten mégis cselekedett. When God spreads his gospel in power, amikor Isten az evangéliumát erővel terjeszti, I don't have to have this immense amount of faith. Akkor nekem nem kell, hogy hatalmas ilyen mennyiségű hitem legyen. Because it's God's power. Azért, mert Isten erejéről van szó. It's his work. Isten munkájáról. And so there we were, Friday morning. The sun had come out, the wet grounds were drying. Úgyhogy ott voltunk péntek reggel, kisütött a nap, a nedves föld felszáradt. God did that. Isten tette ezt. We spent almost the whole day outside. Gyakorlatilag az egész napot kint tölthettük. And there's nothing I could have done differently. És nem tudtam volna máshogy csinálni. But it makes me realize that I wish I had prayed more boldly. De úgy arra gondolok, hogy bárcsak bátrabban imádkoztam volna. Because we serve a powerful God. Mert egy erős Istent szolgálunk. And when he spreads his gospel, he moves in power. Amikor Isten az evangéliumot terjeszti, akkor erővel terjeszti. And he brings shalom. És elhozza a Shalomot. Now, I don't know what happens in you when you read stories like this. Hogy bennetek mi zajlik, amikor ilyen történeteket olvastok, ezt nem tudom. Because I feel sort of divided. Úgy megosztottnak érzem magamat. I read about the power of God and about miracles spreading the gospel, and I realize, man, God is good. Olvasok Isten erejéről, Isten csodáiról, és hogy az evangéliumot hogy terjeszti, és arra gondolok, hogy Isten milyen jó. And then he shows up on Friday in power and removes the rain that was supposed to be there all day. Aztán Isten megjelenik, és az esőt azt elviszi innen a környékről, aminek egyébként egész nap kellett volna esnie. But if you're anything like me, you can probably think about a time in your life where God didn't show up. De ha hasonlóak vagytok hozzám, akkor biztos eszetekbe jut olyan idő az életetekben, amikor Isten így nem jött. This past year I experienced loss like I had never thought possible.
Tavaly átéltem olyan veszteséget, amire sose gondoltam volna. And I dreamed that I would never have to handle. És hát úgy reménykedtem, hogy soha nem is kell majd ezt kezelnem. This past fall, my wife and I were expecting our fourth child. A múlt ősszel a feleségemmel vártuk a 4. gyerekünket. We were only about 3 months along. 3 hónapos volt kb. A baba. But we went to our doctor's appointment to find out how things were going. Ugye elmentünk az orvoshoz megnézni, hogy a baba hogy van. Only to find out that our child's heart had stopped beating. És azt látta az orvos, hogy a gyereknek a szíve az nem dobog. And I remember sitting in that office, just literally my world spinning. És úgy emlékszem, hogy ültünk ott az orvosnál, és úgy forgott az egész világ. Where everything I had ever known as solid and true was in question. És mindent, amiről azt gondoltam, hogy igaz, meg ilyen szilárd, az ott megkérdőjeleződött. And I begged God, please undo this. És úgy könyörögtem Istenhez, hogy Uram, így kérlek fordítsd ezt vissza. Father, please make this not true. És hogy Atyám, hogy kérlek, hogy ez ne legyen igaz. And I think of the prayer I had on Friday. Aztán eszembe jutott az ima, amit pénteken mondtam nektek. On Friday I was afraid. Pénteken féltem. My faith was so little. A hitem az nagyon pici volt. And last October I was begging God. Múlt októberben pedig így könyörögtem Istenhez. And I really believed in my heart that he could do it. És tényleg hittem a szívemben, hogy meg tudja tenni. So why did God answer my prayer about the rain and not my prayer about my child? Miért válaszolta meg Isten az imámat az esővel kapcsolatban, de a gyerekemmel kapcsolatban pedig nem? And when I read stories like this, it really makes me step back and ask God these questions. Amikor olvasom ezeket a történeteket, akkor úgy egy lépéssel hátrébb lépek, és felteszem Istennek a kérdéseimet. Over the past 9 months, I have wrestled with God and begged for him to help this make sense. Az elmúlt 9 hónapban úgy birkóztam Istennel, és próbáltam valami értelmet találni ebben. And this is where I feel like the peace that he talks about makes sense. És úgy érzem, hogy itt kezd értelmet nyerni az a fajta békesség, amiről beszéltem nektek, amiről itt szó van. Because what we experienced last October was not easy. Amit átéltünk tavaly októberben, az nem volt könnyű. It's still not easy. És még mindig nem az. And yet there's something about the shalom that he offers that is deeper and more substantial than anything I had ever experienced in my life before. De van valami mély ebben a Shalomban, ami mélyebb és olyan igazabb, mint amit valaha tapasztaltam. As you're familiar with the book of Job, I felt like Job a little bit in that moment. Hogyha ismeritek a Job könyvét, akkor hasonlóan éreztem magamat Jobhoz. Where my world was falling apart. Amikor az én világom az így széthullott. And I was asking God, where are you? És kérdeztem az Urat, hogy Uram, hol vagy? And he doesn't answer immediately. Isten nem válaszolt egyből. But when he shows up, de amikor Isten jön, he starts to speak and say, I'm still God. Akkor azt mondja, hogy még mindig én vagyok az Isten. And I'm real. És én igazi vagyok. And I'm good even if you don't see it. És jó vagyok, akkor is, ha ezt te nem látod. And honestly, I don't believe that most of the time we're going to see that immediately. És úgy őszintén azt kell, hogy mondjam, hogy legtöbbször ezt nem látjuk. Or even for a long time. Lehet, hogy sokáig nem tapasztaljuk a választ. I can't look at you and say that everything makes sense now. És nem tudom azt mondani, ahogy így rátok nézek, hogy mindennek értelme van. I can't tell you that it's all good and God has made it just very easy. És nem tudom azt mondani, hogy minden jó, és Isten nagyon könnyedé teszi az életünket. Because there's something about the Christian life that has this tension that requires us to trust him. Mert van valami itt a keresztény életben, ami hordoz egy ilyen feszültséget, és ami eléri azt, hogy Istenben bízzunk. Even when it doesn't make sense. Akkor is, hogyha valaminek nincs értelme. And that's why I believe God's given us these stories like this. Azt gondolom, hogy Isten ezért adta nekünk ezeket a történeteket. Because we might not see miracles where he raises somebody from the dead all the time. Lehet, hogy nem látunk ilyen csodákat, hogy valaki a halálból feltámad. But if we continue to look around us, we do see miracles. De hogyha körbenézünk, akkor igenis látunk csodákat. The number of kids this week who accepted Jesus as their Savior and Lord is a miracle. A gyerekeknek, hogy hány gyerek fogadta be Krisztust, mint megváltóját és urát, az egy csoda. The families who have been impacted and drawn into Jesus' love is a miracle.
Az, hogy hány család vonódott be egy Jézusnak a szeretetébe, az is egy csoda. Even the fact that it has been a cool, beautiful week that we were praying for is a miracle. És az, hogy egy ilyen hűvös és nagyon szép időjárásos hét volt, az is egy csoda. And he puts these stories so we will remember to look for them. És Isten azért adja nekünk ezeket a történeteket, hogy keressük a csodákat. And we will remember to ask for them. És hogy ne felejtsük el kérni őket. And we will also remember that when they don't happen, that he is still good. És emlékezzünk arra, hogy ha mégsem történnek meg, attól még Isten jó. I really long to be the type of person that can consistently land there. Nagyon szeretnék olyan ember lenni, aki úgy következetesen megáll ezekben az igazságokban. Knowing that my God is powerful and good and that he loves me. Tudva azt, hogy Isten erős, Isten szeret engem, és hogy ő jó. But the beautiful thing about the gospel is that when we struggle with that, he's still there. De az evangéliumnak az egyik ilyen csodálatos jellemzője, hogy amikor ezekkel küzdünk, attól még Isten ott van. Because the gospel is not just good news that he takes away our sin and that when we die, we will be with him. Az evangélium nem csak arról szól, hogy Isten elveszi a bűneinket, és hogyha meghalunk, akkor vele leszünk majd. The gospel is that he will never leave us or forsake us. Hanem az evangélium arról is szól, hogy Isten soha nem hagy el minket, nem is megy el mellőlünk. So even when my prayers are weak and my faith is low, he is there. Amikor az imádságaim gyöngék, amikor a hitem az nagyon picike, Isten attól még ott van. He is working in my heart. He is giving me grace. Isten dolgozik a szívemben, Isten adja a kegyelmét. And back home at our church in America, we take communion every single week. Hogy otthon az amerikai gyülekezetünkben minden héten úrvacsorázunk. Which is why I'm so excited we're doing this today. És emiatt nagyon izgalmas, most nagyon örülök, hogy itt veletek is lehet úrvacsorázni ezen a héten. Because it is a constant reminder that we need him every day. Hát ez egy állandó emlékeztetője annak, hogy Jézusra minden nap szükségünk van. Communion is the reminder that we needed somebody to do something for us that we couldn't do. Az úrvacsora arra emlékeztet, hogy kellett, hogy legyen valaki, aki tesz valamit értünk, amit mi nem tudtunk volna megtenni. For eternity and for every day. És ami az örökké valóságra is vonatkozik, de a mai napra és a mindennapokra. And he offers us his power and his peace. És Isten nekünk ajánlja, odaadja az erejét és a békéjét. And he wants us to experience it. És akarja, hogy ezeket tapasztaljuk. And to trust him. És hogy bízzunk benne. So I'm going to close this in prayer. Imádkozni fogok. That we'll remember that he is powerful. És hogy emlékezzünk arra, hogy Isten erős. And he's sovereign. És Isten mindenható. And that he loves us. Isten szeret minket. And that we will trust him with our whole hearts and ask that he would help us to live in this way. És azért, hogy az egész szívünkkel, teljes szívünkkel bízzunk Istenben, és hogy tényleg így tudjuk élni az életünket. And even when we fail, akkor is, amikor elbukunk. we can come back to him and ask him boldly. Akkor is jöhetünk hozzá, és bátran kérhetjük őt. To come in power and bring shalom. Hogy jöjjön erővel, és hozza el a salomot. So let's pray. Imádkozzunk. Holy Father, we thank you that you are a good and powerful God. Szent Atyánk, köszönjük neked, hogy te szent vagy, és egy erős Isten. Even when we don't see it. Akkor is, hogyha mi ezt nem látjuk. Because some of life just doesn't make sense. Mert az életben olyan sok minden úgy nem kap értelmet. But we thank you for the ways in which you show up in our world that we do see you. Köszönjük, hogy meglátunk bizonyos dolgokat az életünkben, amikor tényleg meglátunk téged. Because those keep us going when we don't. És ezek segítenek, hogy tovább menjünk, akkor, amikor nem látunk. Thank you for this past week at camp. Köszönjük az elmúlt hetet, a tábort. For all the ways you protected us. Köszönjük, hogy megvédtél minket sokféle módon. For pouring your love upon us and upon these kids. Köszönjük, hogy a szeretetedet ránk árasztottad, és a gyerekekre is. We long for the work that started to continue. És nagyon vágyakozzunk, hogy hogyan folytatod a munkádat. And we ask in all of our hearts that you would be drawing us into your love. És imádkozunk, hogy mindannyiunkat így vonja szeretetedbe bele. To remind us that we serve a powerful God. És emlékeztes arra, hogy egy erős Istent szolgálunk. And that we would look for the ways you show up and the miracles in our world. És hogy nézzünk körbe, és keressünk téged, hogy milyen csodákat teszel ma a világban. We love you, Jesus. Szeretünk téged, Jézus. We lift all of this in your name. És mindezt a te nevedben emeljük fel. Amen. Amen.